Sziasztok! Mert nagyon szép napunk van, kaptam 2 szép dobozt, és nagyon kíváncsi vagyok, mi van benne. Mind a 2 nagyon szép fehér. Most fogom ezt a dobozt kinyitni. Annyira kíváncsi vagyok, hogy hagynám most ki. Nagyon szép gyermek vannak benne. Akkor is. Ezt már meg is néztük. Akkor jön a másik doboz. Ebben szinte formák vannak. Igen, azok is vannak. És most van itt nekem egy kis tálca. És ilyen alakokat fogok csinálni most. Azért ilyen gyurmát fogok most készíteni. Most vettem ki. Így belerakom a halba. És ilyen szépen ezt egy kicsit erősebben kell, mint bármilyen gyurmát, mert ez erős. Puhább az érzés, de nehéz. Így beleteszem. Így szépen belegyúrom. Szépen belenyomkodom. Ezt itt kiveszem. Ide rakok. Szép lesz. Mert van egy lovas sétálónk, azt mi csináltuk, és ez a hal most videó még szebb lesz, mivel most már 2 videót csináltunk. Biztos, hogy nyerni fogok. Így. Így. Szépen megcsinálom. Aztán, miután így szépen, aztán miután így belehajtogattam, utána így megfogom, beletapogatom, lerakom. Így néz ki, szépen kipróbálom nyomkodni, mintha egy szép kis jó kint lenne. Így.